Hello mindenkinek, én Dodlike, és ez most egy blogos videó lesz. Annyit szeretnék így elmondani ebbe a videóba, hogy amikor meg lesz az új gépem, több játékkal fogok játszani. Még így most nem volt videó, mert így kitörölt a YouTube az összes videómat, meg az előző csatornámat is. Na, és így annyit szerettem volna megmondani, hogyha valaki most így új nézi, lesz Need for Speed, Most Wanted, Need for Speed Underground, WoW, új gépnél LOL, Mortal Kombat, Heroes 6, ja, mostani gépnél Heroes 5, hát úgy ezekről úgy ennyi. Annyira, és ez a YouTube, ez annyira egy köcsög, hogy hát nem fogom fel. Minek törlik le? Csinálok néhány zenés videót, amiben harmadik féltől származó való egyesség, vagy mi az életem, ez nem tetszik neki, és félre nyomtam, hogy támadás. És ez kár volt, mert egyik nap felraktam egy videót, másnap megnéztem, és már nem volt fent. És kikérdeztem magamból, hogy mi? A szar. És utána egy fél óra múlva megint megnéztem, akkor már meg 3-4 videó tartalom az még el volt tűnve. Azt hiszem, hogy 4 videó maradt meg a 30 nem tudom mennyiből. Ez így egy kicsit lesújtott. A többi videót azt én magamtól letöröltem, mi a faszé maradjon ott. Meg szar is volt a nevem, ez most így jobb lesz. Bloodlight név, ez nekem ez így tetszik. Mit is akartam még így elmondani? Hogy majd lesznek így tartalmasabb videók később. Hétvégénként, meg így, amikor ráérek, súly után. Általában 8-tól vagy 2-ig, vagy 4-ig maradok, korepetálások miatt. Utána lesz majd edzésem is. Szóval azok miatt se. És ezekről is ennyi. Hát nem tudom mit mondjak. Teljesen még attól ki vagyok, hogy letörölte a YouTube csatornámat. Befosok tőle. Büdös buzik. És nem is tudom. Hát szerintem úgy ennyit fogok csinálni, hogy most elköszönök tőletek. Cső.